Ez a nép eljött, hogy segítsen nekünk felszabadulni. Készek voltok a harcra? Készen! Nem hallom! Készen! Kapitányom! Kész a csapatom! De látod, kevesen vagyunk. Látom, ti elegen jöttetek. De viszont a csapatod olyan ügyes, mint az enyém. Biztos vagy abban, hogy föl tudunk szabadulni? Én abban biztos vagyok. Sem a seregemben, sem a fejedelemben nem kételkedem. Hisz ahhoz, hogy előzzük a kutyalipótot, cselekednünk kell. 5 percig fog zajlani a harc. Ez idő alatt Léva altábora és Kassa altábora eldönti, ki a jobb, ki az ügyesebb, ki a méltóbb a fejedelmet szolgálni. Vivat Rákóczi! Vivat Rákóczi! Jelszóra mindkét vármegye rohanással vissza a saját várába, onnan mindenki saját egy darab étkező eszközével, villájával érkezik vissza ide. Hát akkor lássuk, milyen ügyesek a néped! Harcra fel! Indulj! Utána! Hát akkor nézzük, hogy ügyes-e a te néped. Szóljon az ősi harci kiáltás fejedelmünk dicsőségére. Kiáltás közben mindenki a jobb kezével tegye fel a harci villáját. Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Minden harcosom elhozta. 38! Nem hozta az összes harcos. 78! Hey! Üdvözleimet, elhoztátok-e harci villáitokat? Itt vagyunk. Igen. Mutassátok! Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! Aztán nektek mennyi villátok van, katonák? És mennyi az a sok? Ti, akik már elűztétek a vélipótot, mondjátok meg ezeknek a még félszeg vélénk kassai vitézeknek, hogy fel fog ragyogni az ő váruk felett is a magyar szabadság csillaga. Villát Rákóczi! Villát Rákóczi! 13. 14. Még egyet kell mondani. Szállal meglő! 15. Na most bék! Igen, de nem... A kuci pénzért még. Hajamból legalább egyen meg kell próbálnod beletalálni oda a bögeibe, mondjuk ilyen magasra úgy. Jó, bent van, mehetsz is fel a dombon. Feküdj le. És gurulj. Minden henger. Így. Gurulj, majd szólok. Menj. Még. Gurulj még. Gurulj. Jó, elég. Jöhetsz.